A Vajdasági Népek és Nemzetiségek Klubjának nagy termében szervezett műhelymunkán a főszerepben a húsvéti tojás volt. Ismét felelevenítették a hagyományos technikákat, a festékkel történő díszítés mellett néhányan az ecsetet, mások a dekupás technikát, a bátrabbak és tapasztaltabbak pedig a karcolást választották. A munkába az idén is a fiatalok és az idősek is bekapcsolódtak. Én amondó vagyok, hogy az idősektől mindig jó, hogyha tanulnak a fiatalok, és tehát azok segítenek a munkáknak a kivitelezésében. Fiatalok vannak, akik eltanulják ezeket a fortélyokat, és ennek nagyon örülünk, mert hát a jövő generációja itt van, akik majd tovább tudják ezeket a műhelymunkákat és technikákat vinni. Festettük a tojást, rajzolunk tojásra, utána festjük, ragasztjuk a szalvétát, van itt viaszfestés, vannak itt különböző mindenféle dolgok, amiket a gyerekeknek bemutatunk. Ügyesek a gyerekek, szeretik. Az ovisok és az alsósok inkább a dekupás technikát alkalmazták, a felsősök viszont a viaszozás és a karcolás mellett döntöttek. Mink ragasztottunk, megcsináltunk masnit rá. Hát ilyen viaszossal, ilyen úgy csináltam a zsírkrétát, és akkor be a festékbe, és akkor kivettem, és akkor olyan minta, meg most csinálok ilyen sztiroporos tojást. A gyermekek fantáziájának köszönhetően a műhelymunkán sok-sok színes tojás készült. A résztvevők hazavihették őket. A kérdésre, hogy mi lesz a húsvéti tojások sorsa, a lányok közül többen elmondták, a locsolkodóknak ajándékozzák őket.